Éppen most cserélte ki az autója gyújtógyertyáit és gyújtótekercseit, de a motor még mindig rángat, vibrál vagy kifagyásokat produkál. Azt hitte, megoldotta a problémát, mégis semmi sem változott. Mielőtt még több pénzt költene új alkatrészekre, tudnia kell, hogy egy gyújtógyertya csere után kihagyó motor nem feltétlenül a hibás gyertyák miatt viselkedik így. A legtöbb esetben az igazi probléma máshol rejtőzik, és pontosan ezt fogjuk most megnézni. Ebben a videóban megismerheti a leggyakoribb okokat, amelyek miatt a motor a gyújtógyertyák és a gyújtótekercsek cseréje után is továbbra is rosszul működik. Megtudhatja, hogyan azonosíthatja gyorsan a hiba forrását, és mindenek előtt azt, hogyan kerülheti el a tökéletesen működő alkatrészek cseréjét. Sok autós úgy gondolja, hogy a motor kihagyását mindig a gyújtógyertyák okozzák. Ez logikus, hiszen ezek felelősek közvetlenül a szikra létrehozásáért, amely begyújtja a levegő üzemanyag keveréket minden egyes hengerben. De ahhoz, hogy egy motor megfelelően működjön, több elemnek kell tökéletesen együttműködnie. Szükség van jó szikrára, pontos mennyiségű üzemanyagra, elegendő levegőre, megfelelő kompresszióra és egy olyan elektronikus vezérlésre, amely képes az egészet szinkronizálni. Ha ezek közül az elemek közül csak egy is hibás, a motor továbbra is kihagyhat, még akkor is, ha a gyújtógyertyákat és a gyújtótekercseket éppen most cserélték ki. Az első hiba tehát azt hinni, hogy az új gyújtógyertyák automatikusan megszüntetnek minden gyújtási problémát. Sajnos ez nem ilyen egyszerű. Egy motor nagyon is járhat tovább 3 hengeren, veszíthet a teljesítményéből, vagy erősen vibrálhat, miközben a gyújtógyertyák teljesen újak. Az egyik leggyakoribb ok az üzemanyagellátási probléma. Az injektorok alapvető szerepet játszanak, mivel pontosan a szükséges mennyiségű üzemanyagot porlasztják be minden egyes hengerbe. Amikor egy injektor elkoszolódott, részlegesen eltömődött vagy szabálytalanul működik, a keverék túl szegényé vagy túl dússá válik. Eredmény, az égés már nem megy végbe megfelelően, és az érintett henger gyújtáskimaradást produkál. Sokan ilyenkor kicserélik a gyújtógyertyákat, pedig az igazi felelős egyszerűen egy injektor, amely már nem porlasztja megfelelően az üzemanyagot. Az üzemanyagnyomás is okozhat problémát. Egy elhasználódott üzemanyagszivattyú, egy eltömődött üzemanyagszűrő vagy egy hibás nyomásszabályozó megakadályozhatja, hogy a motor elegendő üzemanyagot kapjon, különösen gyorsításkor. Ebben az esetben még egy új gyújtásrendszerrel is a motor továbbra is habozni fog, teljesítményvesztést produkál, és néha le is állhat. A levegőellátás ugyanolyan fontos. Egy rendkívül szennyezett légszűrő jelentősen csökkenti a motorba jutó levegő mennyiségét. Megfelelő mennyiségű oxigén nélkül az égés nem lesz teljes, és a teljesítmény visszaesik. Ezzel szemben a szívórendszerben lévő levegőszivárgás meghamisíthatja a vezérlőegység méréseit, és megváltoztathatja a levegő üzemanyag keveréket. Egy egyszerű, megrepett vagy egy beavatkozás után rosszul visszarakott cső is elég lehet ahhoz, hogy egyenetlen működést okozzon. Maguk a gyújtógyertyák is nagyon gyorsan elkocolódhatnak. Sokan azt hiszik, hogy egy új gyújtógyertya 10 000 kilométeren keresztül tiszta marad. Azonban, ha a motorolajat fogyaszt, ha a dugattyúgyűrűk kopottak, vagy ha a szelepszár szimeringek átengedik az olajat az égéstérbe, az új gyújtógyertyák már néhány 100 kilométer alatt lerakódásokkal fedődhetnek. Az elektródán lévő olaj vagy koromréteg jelentősen rontja a szikra minőségét, és azonnal kihagyásokat okoz. A motorolaj állapota szintén gyakran elhanyagolt tényező. A túl régi olaj fokozatosan elveszíti tulajdonságait, és elősegíti a lerakódások képződését a motorban. Ezek a maradványok szennyezhetik a gyújtógyertyákat, és felgyorsíthatják az elkoszolódásukat. Ez egy további ok arra, hogy betartsuk az ajánlott olajcsere intervallumokat. A gyújtótrafók sem mindig felelősek ezért. Még ha újak is, egy rosszul csatlakoztatott csatlakozó, egy oxidált saru vagy egy sérült elektromos kábelköteg megakadályozhatja, hogy a feszültség megfelelően eljusson a gyújtógyertyához. Néha egy egyszerű, nem tökéletes csatlakozás is elég ahhoz, hogy rendkívül nehezen azonosítható, szakaszos kihagyásokat okozzon. Egy másik pont, amit gyakran elfelejtenek, a beszerelés. A rosszul meghúzott gyújtógyertya rossz hőelvezetést okozhat, és az elektróda túlmelegedéséhez vezethet. Ezzel szemben a túlzott meghúzás károsíthatja a hengerfej menetét, vagy megváltoztathatja a gyújtógyertya normál működését. Ezért mindig jobb a gyártó által megadott meghúzási nyomatékot betartani, ahelyett, hogy érzésre húznánk meg. Az elektródahézak szintén elengedhetetlen. Bár egyes gyújtógyertyákat gyárilag előre beállítanak, előfordulhat, hogy szállítás vagy kezelés közben kissé elállítódnak. A túl nagy hézag nagyobb feszültséget igényel a szikra létrehozásához. Ezzel szemben a túl kicsi hézag kevésbé hatékony szikrát eredményez. Mindkét esetben a motor kihagyhat, különösen alapjáraton vagy erős gyorsításkor. A megfelelő típus kiválasztása ugyanolyan fontos.
Két gyújtógyertya külsőre azonosnak tűnhet, miközben műszakilag teljesen eltérőek lehetnek. A menet hossza, a hőérték, az elektróda anyaga vagy a belső ellenállás minden jellemző egy adott motorhoz van igazítva. Nem megfelelő típus beszerelése egyenetlen működést okozhat anélkül, hogy bármilyen más hiba fennállna. Végezetül sosem szabad elfelejteni, hogy bizonyos mechanikai problémák pontosan ugyanazokat a tüneteket produkálják, mint a gyújtáshiba. Az elkopott dugattyúgyűrűk okozta alacsony kompresszió, a rosszul záró szelep, a vezérlési probléma, vagy akár a hibás hengerfej tömítés mind motorhibát okozhat. Ilyen helyzetekben a gyújtógyertyák cseréje semmit sem változtat, mivel a hiba valódi forrása a motor belsejében van. Ezért a módszeres diagnosztika mindig előnyösebb, mint az alkatrészek szisztematikus cseréje. Hogyan állapítható meg, hogy a kihagyások valóban a gyújtásból vagy más elemből származnak-e? Az első lépés a jármű viselkedésének pontos megfigyelése. A tünetek gyakran értékes nyomokat adnak. Ha a motor csak alapjáraton remeg, de menet közben szinte normálisan működik, a probléma nem feltétlenül ugyanaz, mint amikor a kihagyások csak erős gyorsításkor jelentkeznek. Hasonlóképpen egy hidegen nehezen induló, de melegen megfelelően működő motor esetében nem ugyanazokra az okokra kell gyanakodni, mint egy folyamatosan erőtlen motornál. A motorhiba jelző lámpa szintén fontos információforrás. Amikor kigyullad, a vezérlőegység általában egy vagy több hibakódot rögzít. Egy egyszerű elektronikus diagnosztika gyakran lehetővé teszi az érintett henger vagy a rendellenességet mutató rendszer azonosítását. Ez nem abszolút bizonyíték, de kiváló kiindulópont ahhoz, hogy ne vaktában kelljen keresgélni. Például, ha a vezérlőegység egy adott hengernél kihagyást élez, érdemes lehet felcserélni az adott henger gyújtótekercsét vagy gyújtógyertyáját egy másikéval. Ha a hiba átvándorol, akkor valószínűleg az alkatrész a felelős. Ha viszont a kihagyás továbbra is ugyanannál a hengernél marad, akkor a vizsgálódást az injektor, a kompresszió, a fals levegő vagy valamilyen mechanikai probléma irányába kell terelni. A fals levegő beszívása éppen felelős számos téves diagnózisért. Egy kis repedés a szívócsövön, egy elhasználódott szívótorok tömítés vagy egy rosszul illeszkedő csatlakozás lehetővé teheti, hogy a légtömegmérő által nem mért levegő jusson be a rendszerbe. A vezérlőegység ekkor olyan mennyiségű üzemanyagot fecskendez be, amely már nem felel meg a beszívott levegő tényleges mennyiségének. A keverék túl szegénnyé válik, az égés hatásfoka csökken, és kihagyások jelentkeznek, különösen alapjáraton. Maga a légtömegmérő is lehet a hiba forrása. Ez az érzékelő méri a motorba jutó levegő mennyiségét. Annak érdekében, hogy a vezérlőegység pontosan beállíthassa a befecskendezést. Ha elszennyeződött vagy meghibásodott, a továbbított információk hibássá válnak. A motor ekkor teljesítményhiányt mutathat, többet fogyaszthat, vagy olyan kihagyásokat produkálhat, amelyek nagyon hasonlítanak egy gyújtás problémára. Nem szabad megfeledkezni a főtengely helyzetérzékelőről és a vezérműtengely érzékelőről sem. Ezek az érzékelők lehetővé teszik a vezérlőegység számára, hogy pontosan ismerje a dugattyúk és a szelepek helyzetét, így a megfelelő pillanatban indíthatja a gyújtást. Ha valamelyik rendszertelenül működik, a szikra a rossz pillanatban keletkezhet, ami azonnal kihagyásokat vagy akár a motor leállását is okozhatja. Az üzemanyag minősége szintén szerepet játszik. A vízzel vagy szennyeződésekkel szennyezett, illetve rossz minőségű üzemanyag megzavarhatja az égést. Bizonyos esetekben tankolás után kihagyások jelentkeznek, miközben a jármű korábban tökéletesen működött. Mielőtt drága alkatrészeket cserélnénk, néha érdemes elgondolkodni azon, hogy a probléma nem közvetlenül tankolás után jelentkezette. A nedvesség egy másik gyakran alábecsült ok. Motorlemosás, heves esőzés vagy egy mélyebb pocsolyán való áthajtás után nedvesség szivároghat be a gyújtótekercsek csatlakozóiba vagy a gyújtógyertyák környékére. Ez a nedvesség elősegíti az elektromos szivárgást és megakadályozza, hogy a szikra elég erős legyen. A probléma néha magától megszűnik, amint a motor teljesen kiszárad, ami még tovább bonyolítja a diagnózist. A motor vibrációja szintén szolgálhat nyomokkal. Ha a rázkódás különösen erős, amikor a légkondicionáló be van kapcsolva, vagy amikor a motor alapjáraton jár, lehetséges, hogy egy kopott motortartó bak felerősíti azokat a vibrációkat, amelyeket amúgy egy enyhe gyújtás kimaradás okoz. Sokan azt hiszik ilyenkor, hogy a motor nagyon rosszul működik, miközben a vibráció egy része egyszerűen a motortartó bakokból származik. A kipufogó rendszer szintén befolyásolhatja a motor működését. Egy részlegesen eltömődött katalizátor vagy bizonyos járműveknél egy telített részecske szűrő korlátozza az égés termékek távozását. Ez az ellennyomás megzavarja az égést és teljesítményvesztést okozhat, amit kihagyások kísérnek, különösen gyorsításkor. Most beszéljünk a különböző típusú gyújtógyertyákról.
A klasszikus nikkel modellek továbbra is széles körben használatosak számos járműben, és jó árérték-arányt kínálnak. Élettartamuk azonban korlátozottabb, mint az újabb technológiáké. A platina gyújtógyertyák érdekes fejlődést jelentenek a kopással szembeni jobb ellenállásuknak köszönhetően. Hosszabb ideig megőrzik a stabilabb elektródahézagot, és általában kevesebb karbantartást igényelnek. Az iridium gyújtógyertyák ma a legtartósabb megoldást jelentik számos modern motor számára. Rendkívül vékony elektródaik alacsonyabb feszültséget igényelnek az erős szikra létrehozásához. Emellett sokkal jobban ellenállnak a magas hőmérsékletnek és az egyes hengerekben bekövetkező több ezer robbanás okozta eróziónak. De vajon érdemes-e szisztematikusan lecserélni a klasszikus gyújtógyertyákat iridium modellekre? Nem feltétlenül. Ha a motorját egy adott modellhez tervezték, mindig jobb betartani a gyártó ajánlásait. Egy nagyobb teljesítményű gyújtógyertya beszerelése nem változtatja a motort erősebb verzióvá. Ezzel szemben egy nem megfelelő gyújtógyertya pontosan az ellenkező hatást válthatja ki. Fontos az is, hogy elkerüljük a silány minőségű alkatrészeket. Az interneten egyes másolatok tökéletesen hasonlítanak az eredeti modellre, de sokkal kevésbé ellenálló anyagokat használnak. Az élettartalmuk néha a töredéke az eredetinek, a teljesítményük pedig gyakran ingadozó. A vásárláskor elért megtakarítás gyorsan nehezen diagnosztizálható meghibásodássá válhat néhány ezer kilométerrel később. Végezetül sose felejtse el, hogy a rendszeres karbantartás a legjobb módja a motorhibák elkerülésének. A szűrőcsere intervallumok betartása, a megfelelő olajhasználata, a folyadékszintek ellenőrzése, a gyújtógyertyák időben történő cseréje és az első tünetek megjelenésekor történő beavatkozás segít elkerülni a sok költséges javítást. A jól karbantartott motor simábban jár, kevesebb üzemanyagot fogyaszt, kevésbé szennyezi a környezetet, és általában sokkal hosszabb élettartamot biztosít, mint az elhanyagolt motor. Zárásként nézzük meg néhány kérdést, amelyeket az autósok gyakran feltesznek, amikor motorhibával szembesülnek. Milyen gyakran kell cserélni a gyújtógyertyákat? Erre nincs egyetlen válasz, mivel minden az alkalmazott technológiától és a gyártói ajánlásoktól függ. A hagyományos gyújtógyertyák élettartama általában 30 000 és 60 000 kilométer között van, míg a platina vagy iridium modellek bizonyos motoroknál a 100 000 kilométert is meghaladhatják. Ezek az értékek azonban csak tájékoztató jellegűek. Ha járművét gyakran használja városban, sok rövid utat tesz meg, vagy nehéz körülmények között vezet, a kopás gyorsabb lehet. A legbiztosabb megoldás mindig az, ha követi az adott modellre előírt karbantartási tervet. Onnan tudhatja, hogy a gyújtógyertyák élettartama a végéhez közeledik. Számos jel figyelmeztetheti erre. A motornak nehézségei lehetnek az indulással, különösen hideg állapotban. Az alapjárat egyenetlenné válhat, a gyorsítás kevésbé dinamikus, az üzemanyagfogyasztás pedig fokozatosan növekedhet. Szokatlan vibrációt is érezhet, teljesítménycsökkenést tapasztalhat, vagy kigyulladhat a motor hibajelző lámpa. Bizonyos esetekben a probléma csak erős gyorsításkor, vagy a motor nagy terhelése esetén jelentkezik. A gyújtógyertyák szemrevételezése is sok információval szolgálhat. Az erősen kopott elektróda általában azt jelzi, hogy eljött a csere ideje. A fekete, korommal borított gyújtógyertya gyakran túl dús keverékre vagy tökéletlen égésre utal. Ha olaj borítja, az túlzott olajfogyasztásra vagy a motor belső kopására utalhat. Ezzel szemben a rendellenesen fehér elektróda olyan motorra utalhat, amely túl szegény keverékkel működik, vagy túl magas az égési hőmérséklete. A gyújtógyertyák bizonyos értelemben ablakot nyitnak arra, ami a hengerek belsejében történik. Sok sofőr csak a hibás gyújtógyertyát cseréli ki. Pedig ha a gyújtógyertyák mindegyike ugyanannyit futott, általában érdemes az összeset kicserélni. Ez lehetővé teszi az egyenletes működés fenntartását az összes hengeren, és elkerülhető, hogy egy másik gyertya néhány héttel később tönkre menjen. Kell-e a gyújtótekercseket is kicserélni a gyújtógyertyákkal egy időben? Nem feltétlenül. Ha a tekercsek megfelelően működnek, nem szükséges megelőző jelleggel kicserélni őket. Azonban ha egy tekercs gyengeség jeleit mutatja, vagy egy diagnosztika megerősíti a meghibásodását, a cseréje elengedhetetlenné válik. Nagy futásteljesítményű járműveknél azonban a gyújtógertyák és a tekercsek egyidejű cseréje elkerülheti az ismételt szervizbeavatkozásokat. Egy másik gyakran felmerülő kérdés: okozhatnak-e a gyújtógyertyák kihagyást egy dízelmotorban? A válasz nem. A benzinmotorral ellentétben a dízelmotor nem gyújtógyertyák segítségével működik. Az égést a hengerekben lévő levegő erős összenyomása idézi elő. Az izzítógyertyák kizárólag a hidegindítás megkönnyítésére szolgálnak.
Ha egy dízelmotor kihagyásokat produkál, az okot máshol kell keresni. Az injektorok az egyik elsődlegesen vizsgálandó terület. Idővel elkoszolódhatnak, egyenetlenül porlaszthatják az üzemanyagot, vagy belső szivárgást mutathatnak. A rossz porlasztás azonnal tökéletlen égéshez és motorrezgésekhez vezet. Az üzemanyagnyomást szintén ellenőrizni kell. Egy elhasználódott nagynyomású szivattyú, egy eltömődött üzemanyagszűrő vagy az üzemanyagrendszer problémája üzemanyaghiányt okozhat, különösen nagy terhelés esetén. Az egerszelep suf szintén külön figyelmet érdemel. Szerepe az, hogy a kipufogó gázok egy részét visszavezesse a szívócsőbe a káros anyag kibocsátás csökkentése érdekében. Amikor elkoszolódik, részben nyitva maradhat és megzavarhatja a motorba jutó keveréket. A következmények jól ismertek: teljesítményvesztés, füstölés, egyenetlen működés és néha kihagyások megjelenése. A modern dízelmotorok pedig számos elektronikus érzékelővel vannak felszerelve. Egy nyomásérzékelőtől, hőmérsékletérzékelőtől vagy légtömegmérőtől származó hibás információ teljesen megváltoztathatja a motorvezérlést anélkül, hogy bármelyik mechanikus alkatrész valóban meghibásodott volna. Ebben az esetben is egy elektronikus diagnosztika gyakran értékes időt takaríthat meg. Bármilyen motorral is legyen felszerelve a járműve, az alkatrészek találomra történő cseréje ritkán jó stratégia. Sok tulajdonos egymás után cseréli a gyújtógyertyákat, a gyújtótekercseket, a befecskendezőket vagy akár a légtömegmérőt anélkül, hogy valaha is megoldaná a hibát. Ez a módszer gyakran sokkal többe kerül, mint egy már az elején elvégzett módszeres diagnosztika. A legjobb megközelítés mindig az, ha lépésről lépésre haladunk. Kezdje az esetleges hibakódok kiolvasásával. Ezután ellenőrizze a gyújtógyertyák, a gyújtótekercsek, a csatlakozók és az elektromos kábelkötegek állapotát. Ellenőrizze a légszűrőt, a szívórendszert, az üzemanyagnyomást, a befecskendezőket, és keressen esetleges fals levegő beszívást. Ha nem észlelhető rendellenesség, akkor érdemes ellenőrizni a hengerek kompresszióját, hogy kizárhassuk a belső mechanikai kopást. Ne feledje azt sem, hogy a nem megfelelő karbantartás számos probléma megjelenését segíti elő. A túl későn cserélt olaj, az elhanyagolt szűrők vagy a ritka olajcserék felgyorsítják a motor szennyeződését és növelik a meghibásodás kockázatát. Ezzel szemben a rendszeresen karbantartott jármű általában jobb teljesítményt nyújt, kevesebb üzemanyagot fogyaszt és sokkal kevesebb költséges meghibásodást produkál. Összegezve, ha a motor a gyújtógyertyák és a gyújtótekercsek cseréje után is kihagy, ne vonja le azonnal azt a következtetést, hogy az új alkatrészek hibásak. A probléma eredhet az üzemanyagellátó rendszerből, fals levegőből, eltömődött injektorból, hibás érzékelőből, rossz kompresszióból, elektromos hibából, vagy akár egy egyszerű szerelési hibából is. Logikus diagnosztikai módszer alkalmazásával sokkal gyorsabban azonosíthatja a hiba valódi forrását, és elkerülheti a még tökéletesen működő alkatrészek felesleges cseréjét. Ne feledje, hogy a motor egy olyan egység, ahol minden elem tökéletes szinkronban működik. Amikor ennek a láncnak csak egyetlen láncszeme is meghibásodik, a tünetek megtévesztőek lehetnek. Ezért mindig jobb a probléma valódi okát megkeresni, mint csupán a következményeit kezelni. A gyors beavatkozás nem csak a sokkal költségesebb javítások elkerülését teszi lehetővé, hanem megőrzi a motor teljesítményét, megbízhatóságát és élettartamát is hosszú éveken át.